Hello, jó napot! Viszlát? Rómaiak. Egyre kétségbejt. Sziasztok, én Bence vagyok, és ez pedig itt a Pécset legújabb adása. Ezen a héten zajlottak le az írásbeli érettségik, a magyar, a matek és a történelem, és az utca emberére vagyok kíváncsi, hogy ők vajon hogyan vizsgáznának, hogyha idén érettségiztek volna. Hogyha érdekel titeket, akkor tartsatok velem, és iratkozzatok fel a csatornánkra. Ciao, szia! Ne haragudj! Az idei érettségizőknek 1848-ban kellett elemezniük Kossuthnak a szónoklatát. Tudod-e, hogy mit kívánt a magyar nemzet? Nem tudom. Szabadságot, az a szeretetet. Hát fogalmam sincs, hogy őszinte legyek. Én 3 éve érettségiztem, úgyhogy már egy kicsit kopott ez a tudásom. Mit kíván a magyar nemzet? Fogalmam sincsen. Hát, sok mindent. Szabadságot, testvériséget, egyenlőséget, sajtószabadságot. És egy fél mondatot nem bírni belőle idézni. Gyertek fel, hív a nemzet, hogy Tudod-e, hogy mit kívánt a magyar nemzet? Szabadság, itt a függetlenséget, meg elszakadást a Király Udvartól, ugye? Sajtószabadságát, a cenzúra eltörlését. Ez volt az első, a többit nem tudom fejből végigmondani. Na mit kívánt? Nem tudják? Sajtószabadságot, függetlenséget. Akkor fogalmazta meg Petőfi a nem is tudom hány pontot, 7 vagy 12 pontot. Mit kíván a magyar nemzet, legyen? Nem? Nem. Tudjátok-e, hogy mi az a cserépszavazás, mikor és hol alkalmazták azt? Azt a görögöknél alkalmazták, és az volt az szavazás, hogy ki legyen a uralkodó talán, vagy valami ilyesmi volt. Atén. Demokráciához köthető, és felírták azoknak a nevét, akikre szavaztak, és gyakorlatilag a demokráciához köthető. Római korban alkalmazták, ha jól tudom. És hogy valahogy törték a cserepeket, ha jól emlékszem. Idén érettségiztél? És ment? Elvileg. Tyrannuszt akarták kiiktatni, és hogyha ráírtak a cserébre minél több ember, azt hiszem egy bizonyos nevet, akkor azt elküldték nagyon messzire, száműzték igazából 100 évre. A görögöknél volt, és a nép szavazott cserepekre, kormos cserepekre karcolták fel a neveket. Politikai téren azt hiszem az ellenfelek eltávolítására volt jó, a nép pedig a számára nem előnyös vezetőket távolíthatta el talán. Mi az a cserépszavazás? Mikor és hol alkalmazták? Fogalmam sincs. Arra emlékszem, hogy tanultuk, de fogalmam sincs, hogy ez igazándiból micsoda. Karantén alatt kicsit állazultam tanulás terén. Szeműzzék a zsarnokokat, és egy bizonyos szám felett azt, akire szavaztak, azt kiűzték a városba, és nem értett vissza 10 évig. Ahol létezett először demokrácia, vagy valami, ott alkalmazták először. Hogy az melyik országban történt meg először a világban, azt nem fogom tudni megmondani. Az antik görög országban alkalmazták, és valakinek a nevét rá kellett írni, és akinek több lett, mint 2000 talán, vagy valamennyi, akkor őt kitiltották az országból. Hát passz. Akkor használták, hogyha valamelyik uralkodót el akarták száműzni. És mikor használták? Hát Periklész korában. Jó napot! Az idei... Nem? Ki az a személy, aki képviseli Magyarországot? A Magyar Honvédség főparancsnoka. Részt vesz az országgyűlésen, felszólal, ülésezik, törvényt kezdeményezhet. Tehát mindent csinálhat egy szóval majdnem. Hát nem akarok hülyeséget mondani. Nem tudjuk. Államfő. Talán a miniszterelnök, nem tudom. Hát én inkább királyra szavaznék akkor ezek szerint. Áder János? Jó.
Áder János, nem az államfő. Ő a főparancsnok, úgy tudom. Ki ez a személy? Fogalmam sincs. Pasztalom, Laura. Én is. Nem vagyok otthon az én témában. Elmondod, legalább. Persze, köztársasági elnök. Hello, szia, ne haragudj, egy percre megállíthatlak? Nem? A másodfokú egyenlet megoldóképletét tudod-e? X 1, 2 egyenlő mínusz B plusz mínusz négyzetgyök 4A C per 2A talán. Persze, hát mínusz B plusz mínusz gyök alatt B négyzet mínusz 4AC per 2A. A négyzet, nem? Mínusz B plusz mínusz gyök alatt B négyzet mínusz 4AC per 2A. Majdnem megbuktam, szóval sem tudom. Nem, B négyzet plusz mínusz gyök alatt A plusz C a négyzet, nem tudom. Tudom, azt tudom. X 1, 2 egyenlő mínusz B plusz mínusz gyök alatt B négyzetből a 4AC osztva 2A-val. Homályosan derengenek ezek a dolgok, tehát ugyanazt akkor megtanultuk. Tehető tudtam, de akkor 18 éves koromban, de nagyon régen volt. Hát persze, így tudom, mínusz B, gyök alatt mínusz B négyzet, és abból négyszer A-ból C, és ez mind a kétszer A, szóval így elosztva kétszer A-val. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a mai videónkat, remélem, hogy tetszett. Hogyha így volt, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, kövessetek minket TikTokon, Facebookon, Spotify-on, Instagramon, tényleg mindenhol ott vagyunk, és a Pécsi Egyetemisták magazinja.hu oldalon is, és legyetek résen, mert bárhol felbukkanhatunk Pécs különböző helyein. Sziasztok!